A ma legfontosabb hírei következnek. Iratkozzatok fel a minfo.hu csatornára. Elképesztő, hogy a PAM kutya 4-szer megtöltötte az MVM Dómot. Mondd egymás után sokszor, hogy Nagy Árpi. Nagy Árpi, Nagy Árpi, Nagy Árpi. Mi a különbség a cirkusz és a parlament között? Nem tudom. A cirkuszban okos emberek hülyéskednek, a parlamentben meg hülye emberek okoskodnak. Mi a véleménye a mai politikai helyzetről? Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since... Mit szól hozzá, hogy 2026-ban adóemelés lesz? Na majd adok neked olyan adóemelést, fiacskám. És milyen a forralt bor? Kis mennyiségben orvosság, nagy mennyiségben gyógyszer. Viktor vagy Péter? Nem minden változás növekedés, és nem minden haladás mutat előrefelé. Csukd be a szemed, nyisd ki a szád. Adok bele. Térombitát! Buék! Mit vár 2026-tól? Békét, nyugalmat. Milyen idő várható? Hideg. A Trabek, mit várnak az idei évben a minfo.hu-nál? Nagyon jó évünk lesz ez is. Mutatjuk, hogy nem szabad kidobni a karácsonyfát. A legtöbb tó, így a Balaton is kezd befagyni, de még vékony a jég a korcsolyázáshoz. Legyenek óvatosak. And recording. De tényleg befújtad magad dezodorral. Te kire fogsz szavazni 2026-ban? Én rád fogok. És te? Én pedig rád. Akkor béküljünk ki.